Ennek itt vége. Köztünk semmi sem történt. Hát, úgy lesz a legjobb. Ó, nem, talán itt sem kellene látnám. Nem tudom, hogy elmondanám valakinek, ha tényleg ellazulnék. Goofy! Éppen csak kiszúrtalak, barátom! Hát, persze. Miki, jól forgatod azt a spatulát. Hát, ismersz már. Bármit megtennék azért, hogy a barátaim jól érezzék magukat. Pont azon gondolkoztam pár napja, hogy milyen spatulát is kellene használni. Ó, olyan kedves, és törődik velünk. Nem érdemlek meg egy ilyen jó barátot. Valami baj van, Goof? Ó, nem bírom tovább. Miki, lefeküdtem a feleségeddel. Sajnálom. Goofy, mégis miről beszélsz? Ő egy veszélyes nő, ember. Nem lehet tűrtőztetni. Mindent megtettem, de ez az utóbbi 2 hét. Nem tudom, mi van velem. De Goofy, nyaralni voltam 2 hétig. Látod? Ó, ha te ott voltál, akkor én mégis kiváltócsköltem. Ó, hát, milyen szépek ezek a kolbászok. Lassan megégnek. Mások is érzik, hogy meleg van. Miki? Így már értem, miért is volt pöcsöd.